Sok szeretettel köszöntök mindenkit. A magyar sajtó mostanában a Mercedes gyár bővítésétől hangos, úgyhogy ennek kapcsán beszélgetünk egy-két érdekességről a meghívott vendégünkkel. Kezdjük is el. Welcome to the QFD Group podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. A mai meghívott vendégünk Varga Bea. Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívást. Szia! Sziasztok! Én is üdvözlök mindenkit! Egy pár mondattal azért mutasd be magadat, hogy mit kell tudni rólad. Varga Beátának hívnak, QFD Kft-nek dolgozom trénerként, illetve tanácsadóként. Egyik fő témaköröm az a vevőspecifikus követelményeknek az oktatása, így jöttem erre a mai podcastre is a Mercedes követelményekkel, ezen kívül foglalkozom még a többi német autóipari vevővel is, valamint az egyik fő témaköröm ezen kívül az IATF tanácsadás, illetve az IATF tréningek, valamint találkozhattok még velem a Core Tools tréningeken is. Akkor még egyszer köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Mivel pontosan leírtad nekem a mondatot, hogy mit kell felolvasnom, így, és ez annyira tökéletes, hogy ezt fel is olvasom. Mai részünkben egy igazán komoly vevői elvárásrendszert veszünk górcső alá, a Mercedes-Benz beszállító követelményeit, de nem a teljes kézikönyvet olvassuk fel. Ennek gondolom sokan fognak örülni. Ehelyett azonban kiválasztottunk, lássuk be, te kiválasztottál 4 olyan fókuszterületet, amiről érdemes egy kicsit beszélni, úgyhogy akkor szerintem kezdjük is el. 1-es számú változáskezelés, apró lépés vagy hatalmas hiba. Így van, hát ez mindig egy nagy kérdés a cégeknél, ugye, hogy milyen változásokat jelentsünk be a vevőnek, mi az, ami kapcsán bemintázást kell végezni. Ez tényleg örökös kérdés, számtalanszor jönnek hozzánk a résztvevőink tréningeken, hogy most akkor be kell jelentenünk egy sor áttelepítést, nem kell bejelenteni. Ez nem az a híres trigger matrix, amit mindenki kivág és kiragasztja a falra, hogy mit kell bejelenteni, mit nem kell bejelenteni, és mindenki úgy próbálja, hogy igen, és hogyha hunyorogva nézem, akkor talán nem is kell már bejelenteni. Igen, mindenki próbálja ezt valahogy kikerülni, de hát azért valljuk be, az igazság az, hogy mindent be kell jelenteni. Minden vevő azt várja el, hogy mindent jelentsünk be. Na most itt a Mercedesnél is felhívnám arra a figyelmet, hogy ugye van ez a jó kis kézikönyv, amit itt emlegettél az elején, hogy nem olvassuk fel az egészet, hát elég unalmas lenne, itt olvasgatnánk. Viszont van benne egy külön fejezet a bemintázásról. Hát ezt csak úgy megemlítem zárójelesen, hogy ez az NBST 13, ezt sokan ismerik, és ezen belül van egy pici trigger matrix, tehát a Mercedesnek van egy sajátja, csak azért, hogy ne legyen elég az a szép Audi A2-es, amire te utaltál, hanem a Mercedesnek van egy sajátja, és hát ebben azért van újdonság is. Ugye itt nem került szó arról, de azért az újdonságról beszélünk itt a mai podcastben. 2025-ben megjelent egy új Mercedes-Benz Special Terms, és ebben van változás itt a Trigger Matrix kapcsán is, egy apró változás, de annyit azért tudni kell, hogy nem csak ilyeneket kell bejelenteni, hogy folyamatváltozás vagy dizájnváltozás, hanem amikor a cégnek a formája is változik például, akkor azt is bent telephely megváltozik például. Ugye az mit jelent, ha egy telephely megváltozik a címe. Most nyilvánvalóan, ha egy cím megváltozik, akkor az azt jelenti, hogy azért valahogy újra le kell kvázi papíroznunk azt, hogy jogosan gyártunk arról a gyártó telephelyről. De a telephely fizikailag, most a példádat kérdezem, fizikailag ugyanott marad, de a körülötte megváltozik a címe? Például átnevezik. Nem akarok itt például régi vörös csillag. Igen, vagy Miskolcon vannak erre példák, igen. Igen. Jó, tehát ilyen is belekerült, ez így érdekesség, de jó tudni róla, hogy ilyen apróságok. Aztán még talán azt emelném ki egyébként, amiről szintén sokan nem tudnak, hogy egy változtatás 6 hónappal előtte be kell jelenteni a Mercedesnek is. Egyébként legtöbb autógyárnál így van, de itt is ugyanez a szabály, hogy 6 hónappal előtte jelentsük be, hogy mit szeretnénk változtatni. Az, hogy ez mennyire reális, vagy nem, ez egy másik kérdés. És mi van akkor azban a szélsőséges esetben, ami ugye nem történik meg soha szinte, hogyha mondjuk nem jelentünk be valamit?
Hát persze, ilyen sose történik, Soha, ezt ugye? úgy sose láttam, senki nem látta, senki nem hallotta, de mégiscsak van. Nyilván nem jó, hogyha erre rájön az autógyár. Ugye ez mindenkinél szintén csak hasonlóan van. Na most itt a Mercedesnél, hogy mik a következmények. Az egyik következmény az eléggé a zsebünkre megy, vagy mondhatnám mindegyik egyébként, de az egyik fajtája az, amikor ezt az úgynevezett AR faktort, acceptance rate-et, vagy AQ-nak rövidítik németül, ezt 100%-ra állítják automatikusan, hogyha rájönnek egy nem bejelentett változtatásra. Ez mit is jelent az, hogy 100%-ra állítanak egy mérőszámot? Mérőszámot? Ez a mérőszám, ez arra szolgál, hogy amikor vannak a használat közbeni meghibásodásaink, azokat ugye elemezzük. És itt ennek bizonyos százalékára azt mondja a beszállító, hogy igen, ezt elfogadom, ez az én hibámból van. És ezt a százalékos arányt használják arra, hogy hány százalékban fogadjuk el tulajdonképpen az azzal kapcsolatos költségeket. Na most erre mondhatja a beszállító az elemzések alapján, hogy ez mondjuk csak 70% vagy 60%. De tök mindegy, mit mond a beszállító, hogyha egy nem bejelentett változtatásra rájön a Mercedes, akkor ez innentől kezdve 100%. Tehát minden olyan kárt is ő fizet, a beszállító, ami tulajdonképpen nem is az ő hibájából adódott. Mondjuk, hogyha egy rossz beépítés, vagy bármi, de ezzel fizetteti meg vele a... Így van. Na ez az egyik, ami a zsebünkre megy. A másik az eszkalációs program, mert nyilvánvalóan, hogyha ilyen nem bejelentett változtatás szóba kerül, ez már bizalomvesztést jelent a Mercedesnél, és akkor van a szépen elnevezett Q-Help programjuk, ami hát jól hangzik, mert olyan, mintha egy ilyen minőségi segítségnyújtást adna a beszállítónak, ami valahol egyébként az, mert nyilván az a cél, hogy a beszállító az jobb legyen, de azért nyilvánvalóan ez is pénzbe kerül a beszállítónak. Tehát azért több erőforrást igényel, vagy ide már külső szolgáltatót kell fölvenni. Gyakorlatilag azt jelenti, hogy belépnek ebbe a programba, és onnantól kezdve vannak ilyen kötelező elemek, amiket a beszállítónak installálnia kell, ami aztán keményen persze a zsebünkre megy. Ilyenek például a... külső szolgáltatónak az alkalmazása, válogató cégek alkalmazása, de van a külső tanácsadók is, ugye, amikor a probléma olyan szinten van, hogy azt mondja a Mercedes, hogy hát ezt a beszállító önállóan nem tudja megoldani, akkor azt mondja, hogy XY külső szolgáltató tanácsadóként alkalmazd. Mondjuk ez általában nem a legalsó szinten van, ennek is 3 szintje van, hanem a második, illetve a harmadik szinten szokott előfordulni. Tehát amikor az OEM olyan rendszer szintű problémákat, anomáliákat lát, ami azt mondja, hogy itt most már nem egy egyszerű quality wall-al vagy egy külső válogató céggel, hanem itt komolyan... Hát persze, és akkor ez a költségnek csak az egyik oldala, ugye, amikor azt mondja, hogy hát hívjuk meg egy külső tanácsadót segíteni. A másik oldala meg még az ennek a dolognak, hogy a Mercedes képviselőinek ugye figyelemmel kell tartani ezt a beszállítót. Ez megint csak ugyanúgy működik a Mercedesnél, mint az összes többi autógyárnál, hogy itt időszakos riportálások vannak, vagy még az adott autógyár képviselője oda is megy ugye a beszállítóhoz. Ennek meg vannak a költségei. Úgyhogy itt adminisztratív utazási költségek kerülnek elszámolásra, és a többi, és a többi. Ennek napi díja van. Így van, ezek ilyen több ezer eurónál kezdődnek, úgyhogy... Magyarul érdemes a változtatást bejelenteni. Így van. Én is azt szoktam mondani egyébként, mert fordulnak hozzánk tényleg sok kérdése, hogy mit érdemes bejelenteni, meg mit nem. Én azt szoktam mondani, hogy jobb tisztának lenni, átláthatónak lenni, jelentsünk be mindent, úgyse fognak mindenre bemintázást kérni, vagy ha bemintázást is kérnek, annak csak egy részét, tehát nem kell mindent mondjuk feltétlenül megcsinálni. És alébb telepítek egy gépet 1 méterrel, ugye ez szokott lenni ez a példa, akkor nyilvánvalóan annak mi az igazolása, hogy én ott jól tudok gyártani, az, hogy egy gépképességvizsgálatot megcsinálok. Na most, ha úgy megyek a vevőhöz, hogy én ezt meg szeretném csinálni, és ilyen gépképességet tudok igazolni, akkor nem sok kérdés fog utána felmerülni. De akkor tiszta vagyok erről az oldalról, mert én szóltam, bejelentettem. Itt, ami a kérdés szokott lenni, én amit látok, még ha be is jelentjük, ez az átfutási idő. Ugye, néha a beszállítók azért mondják azt, hogy hát már nem is akarja bejelenteni a változtatást, mert annyira elhúzódik. De hát a másik oldalt is meg lehet érteni az autógyárat, hogy nem akar, nem tudom én, 2 hetente egy változtatást kezelni, vagy változást kezelni minden beszállítójánál. Ugye mennyi beszállító van egy autóhoz? Igen, van olyan OEM, amelyik így batchben kezeli az egészet, és én most akarok egy változást, de én azt tudom, hogy az majd csak jövőre léphet életbe. Úgyhogy... Ja.
Úgyhogy itt is ez van, tehát igazából nincs új a nap alatt, mindenhol ez zajlik, minden autógyárnál ugyanez van, itt a Mercedesnél talán, amiket érdemes így megjegyezni, tehát az, hogy van saját trigger matrix az MBST-ben leírva, azt érdemes azért átnézni, mert ott még annyit talán kiemelnék, hogy le van írva, hogy melyik területeket kell informálni, tehát nem csak az, hogy informáld a vevőt, hanem logisztikát informálni, beszerzést informálni, minőségügyi osztályt informálni, tehát hogy kiket kell informálni. Illetve ez a büntetés része, hogy azt azért érdemes szem előtt tartani, hogy van ez az úgynevezett AR faktor, ami 100% lesz, illetve a QH program. Tehát én ezektől óvnám a beszállítókat.